Aréna, Magyarország egyik legtöbbet idézett rádióműsora. Várja Önt a stúdióban Kalas Vivian, a Nemzeti Közszolgálati Egyetem Eötvös József Kutatóközpont Európa Stratégia Kutatóintézet főreferense, és Fejérdi Gergely, a Magyar Külügyi Intézet vezetőkutatója. A műsor támogatója a Hold, az év alapkezelője 2024-ben. Segítse Ön is munkánkat azzal, hogy feliratkozik csatornánkra. Jó napot kívánok az Aréna hallgatóinak, Exterde Tibor vagyok. A stúdióban itt van Kalas Vivian, a Nemzeti Közszolgálati Egyetem Eötvös József Kutatóközpont Európa Stratégia Kutatóintézet főreferense, és Fejérdi Gergely, a Magyar Külügyi Intézet vezetőkutatója. A beszélgetést a rádióban most felvételről hallják. Köszönöm, hogy elfogadták a meghívást. A francia elnök már a választás éjszakáján bejelentette, hogy előrehozott nemzetgyűlési választást ír ki. Mi volt az a nagy vagy rossz eredmény, ami erre a lépésre kényszerítette? Hát az eredményeket illetően azt gondolom, hogy fontos aláhúznunk azt, hogy a francia nemzeti tömörülés pártja, amit már egy Le Pen nevéhez szoktunk kötni, illetve azt a listát, amit ugye Jordan Bardella nevezetű úriember, a pártnak az jelenlegi elnöke vezetett. Ez ugye egy közel 32%-os eredményt ért el. Ennek a felét sem sikerült teljesítenie a jelenlegi kormánykoalíciónak, az úgynevezett Renaissance kormánykoalíciónak, amely listát ugye egy kevésbé ismert egykori európai parlamenti képviselő hölgy vezette, ugye Valérie Ayé, de hát ez a tény, hogy gyakorlatilag fele annyi szavazatot sem kapott, ez önmagában egy jelentős vereséget jelentett Macron elnök számára. Ugyanakkor azt kell látnunk, hogy mégiscsak a második helyen van a listákat illetően, ugye nagyon sok lista indult, több mint 30 lista, de ebből ebből igazából 6 olyan lista került be, amely elérte az 5%-os küszöböt, ami Franciaországban szükséges ahhoz, hogy az európai parlamenti választásokon kiosztandó mandátumhelyekre lehetőséget kapjanak a pártok. Le Pen erősödött nagyot, vagy Macron gyengült nagyot? Vagy a kettő együtt? Én azt mondanám, hogy a kettő együtt, hiszen Le Pen most több képviselőt tud majd küldeni, illetve a nemzeti tömörülés több képviselővel lesz jelen az Európai Parlamentben, mint 2019-ben. Macron pártjának a képviselői pedig csökkennek, úgyhogy én azt mondanám, hogy mindkettő. Mekkora szerepe volt ebben az eredményben Bardellának? A Bardella egy nagyon ügyes fiatal politikus egyébként. Tehát 28 éves. 28 éves, így vagy, nagyon fiatal emberről van szó. Egyébként rokona Marine Le Pennek, ezt csak úgy mellesleg mondom, tehát a családban marad a pártnak a vezetése. Ami egyébként érdekes nála, én azt gondolom, hogy Bardellának a szerepe mindenféleképpen számít, de nem ez a legfontosabb. Ugye a francia társadalomnak és magának a macroni politikával szembeni egyre erőteljesebb hangok, azok már 2022-ben is láthatóvá váltak, hiszen akkor a nemzetgyűlésben már 88 nemzetgyűlés képviselőt választottak be a nemzeti tömörülésből. Ez a folyamat, ez az erősödése ennek a pártnak, ez folyamatosan érzékelhető volt a felmérésekből, és ugye ne felejtsük el, hogy az európai parlamenti választások sokszor egyfajta, egy ilyen az emberek ki tudják fejezni azt a véleményüket, amit konkrétan gondolnak, mert nem gondolják egészen komolyan, az Európai Parlamentben belül bármiféle komoly felelősségteljes munka folyik, nagyon sokan így gondolják, úgyhogy ott gyakorlatilag egy csomó olyan szavazat is leadásra kerül, ami egy nemzeti választáson sokkal kevésbé. Ez egyik, a másik meg úgy kevesebben is szoktak elmenni általában, bár most 2019-hez képest többen mentek el ott is, 50% fölött volt a részvétel Franciaországban is. A protest szavazatok súlyát ugyanilyen jelentősnek látja Kalas Vivian? Igen, és nem csak Franciaországban, hanem mindenhol máshol igaz ez. Egyrészt azért, mert tisztán listás, és amelyik országban egyébként a nemzeti parlamenti választások nem tisztán listásak, akkor más megfontolás szerint szavaz az adott választópolgár. Másrészt itt csatlakoznék ahhoz, hogy az európai parlamenti választást a választópolgárok nem érzik olyan lényegesnek, nem érzik azt, hogy különösebben hatással lehetne az ő életükre, és ezért sokkal könnyebben szavaznak egy radikálisabb nézeteket való pártra, most akár a szó legpozitívabb vagy semlegesebb értelmében, és hát úgy általánosságban a kisebb pártoknak is itt nagyobb esélyük van, mint egy nemzeti parlamenti választáson. Mi az értelme a nemzetgyűlési választások előrehozásának?
Hát ez egy nagy kérdés. Azt gondolom, hogy ha megnézzük a mai francia politikát, akkor nagyon sokakat meglepett, több mint 90%-át az elemzőknek is és mindenkinek, hiszen ez az előrehozott választás igazából nem nagyon szolgálja az érdekét a jelenlegi hatalomnak, vagy legalábbis nagyon nehéz, vagy nagyon komolyan utána kell gondolni, hogy milyen előnyökkel járhat egy ilyen. Azt azért meg kell jegyeznünk, hogy 2022 óta ugye relatív többségnek kormányzott Macron elnök, tehát az azt jelenti, hogy az 577 helyes nemzetgyűlésben csak kevesebb, mint 289 helye volt, tehát nem volt meg az 50 plusz 1 hely, ami azért fontos, mert ugye a törvényhozásnak a menete szempontjából ez egy állandó problémát jelentett az elmúlt 2 évben is. Ugye ez a második mandátum a Macron elnöknek, csak 2 mandátuma lehet egy francia elnöknek. Ez azt jelenti, hogy az utolsó mandátumában van, tehát ő már újra nem fog indulni, ebből kifolyólag hát őt személyesen kevésbé érinti ebből a szempontból egy későbbi 2027-re esedékes elnökválasztás. Tehát ilyen szempontból nagyobb lehetősége van a hazárdírozásra, ha szabad így fogalmaznom. Egy olyan szenáriót láthatunk, sok szenárió van egyébként, hogy mi lehetett ennek az oka, meg mire gondolhatott az elnök. Van egy olyan szenárió, mi szerint majdnem, tehát nagyon sokan úgy vélik, hogy a nemzeti tömörülésnek, a Marine Le Pen pártjának van esélye arra, hogy jelentősen győzedelmeskedjen ezen a választáson. A nagy kérdés az persze, hogy milyen mennyiségű képviselőt fog tudni a parlamentbe delegálni, hogy elérje esetleg legalább a relatív többséget, vagy nem. Egyek prognózisok szerint akár el is elérheti az abszolút többséget is akár, 3 héten belül, ugye akkor lesz az első forduló. Ami azért fontos, mert abban az esetben, hogyha kinevezik akár Bardella urat, aki ugye a legesélyesebb a miniszterelnöki pozícióra, maga Marine Le Pen nem szeretne miniszterelnök lenni, ő az elnöki pozícióra pályázik, akkor igazából az előttünk lévő 27-ig előttünk lévő néhány év, az gyakorlatilag amortizálhatja ezt az egyébként folyamatosan ellenzékbe, évtizedek óta, a létezése óta ellenzékbe lévő pártot, amely ugye ennek következtében egyfajta politikai szüzességgel bír, ami azért érdekes, mert ugye innentől kezdve mondhat bármit, ha már konkrétan kormányomban is, döntéshozatali pozícióban is, akkor könnyebb lesz majd ellene esetleg állítani majd egy újabb jelöltet 2027-ben. Van egy ilyen forgatókönyv. Vannak olyan forgatókönyvek is persze, vagy olyan elképzelések, hogy ugye Macron elnök nem nagyon látott kiutat részben a feresség, részben pedig gyakorlatilag ebben a padhelyzetből, hogy állandóan ugye az alkotmány, francia alkotmánynak különböző paragrafusait kellett használni ahhoz, hogy áterőszakolja a törvényeket. Ugye ezt is csak a pénzügyi szektorban keresztül, tehát a büdzséhez kapcsolódó törvényeket tudta így ezzel a 49/3-as paragrafussal át erőszakolni a parlamenten, de hogy igazából ez egy működésképtelen szituáció, és ez alkalmat adott arra, hogy most tiszta vizet öntsünk a pohárba. De hát nagyon nagyok a kérdések, hogy valójában megint lesz-e egy olyan állapot, mint 1997 óta soha, hogy ismét egy úgynevezett hát a kormány és az elnöknek a színei nem ugyanazok lesznek. Az együttélés. Az együttélés. Szép ugye? francia kifejezés is igen, van ez a cohabitáció, vagy a cohabitation, ahogy a franciák mondják. Ugye ez a kormányzásra esetleg már ugye régóta nem volt példa, ez ugye abszolút fölmerül, mint lehetőség. Hát meglátjuk, hogy hogyan fog alakulni. A legmegdöbbentőbb az, hogy azért ez egy nagyon rövid idő keret, amit kapott a francia politika, hiszen június 30-án tartanák az első fordulót, és július 7-én a másodikat, tehát gyakorlatilag az elkövetkező 1 hónapon belül felállna az új nemzetgyűlés. Ugye itt még annyit engedje meg, hogy megjegyezzek, hogy ami nagyon érdekes szintén, az, hogy az egyes pártok hogyan reagáltak erre a kérdésre, mert azért azt látjuk most egészen frissiben, a mai napon a republikánus párt, ami a jobb középpárt, ami mindig a mérleg nyelve volt ebben az elmúlt időszakban is, amely ugye mindig nyomás alatt volt a Macron oldaláról, a centrum oldaláról, itt a jobb oldalról
a Nemzeti Tömörülés oldaláról. Ez a pártnak az elnöke ma bejelentette, hogy ő együttműködne a Nemzeti Tömörüléssel, vagyis Le Pen pártjával, ami óriási felháborodást szült a saját párttársai körében. Tehát hogy önmagában lehet látni, hogy egyfajta belső feszültségek is a felszínre törnek azoknál a pártoknál, ahol elve megvoltak ezek a feszültségek. Úgyhogy elég nagy átrendeződés előtt állunk szerintem a politikai palettán Franciaországban, ami nyilvánvalóan a belső stabilitását tekintve azért sok kérdést fog felvetni, annak ellenére is, hogy a francia elnöknek ugye minden szava, meg hát ugye a francia elnök az mégiscsak felüláll ezen a kérdésen, és mind a nemzetközi politikában ő a fajsúlyos politikai szereplő, de hát mégiscsak a belpolitikai tér azért egyfajta felbojdulást él meg Franciaországban, ami nyilván hatással lehet az európai partnerekkel való kapcsolatokra, illetve akár Európa jövőjére is. Van most Franciaországban a Nemzeti Tömörüléssel szembeni éppkézláb versenyző? És ha igen, akkor ki? Hogy áll fel a lista? Éppkézláb versenyzőt nem nagyon látok, ugyanis koalíciót nagyon nehéz alkotni. Ugye van igazából 3 osztatú lett a francia politika. Van egy baloldali csoport, ami önmagában is teljesen megoszlott csoport. Ugye ezek között ugye ez volt az úgynevezett NUPES, ami 2022-ben Jean-Luc Mélenchonnak köszönhetően összehozott egy olyan koalíciót, a kommunista párttól a szociáldemokrata pártig, gyakorlatilag mindenki együtt szerepelt, és így tudtak egy elég komoly erőt képviselni, egy úgynevezett baloldali blokkot képviselni a nemzetgyűlésbe. Ez teljesen felbomlott azóta, de most újra próbálják ezt melegíteni. Nem lesz egyszerű, mert Jean-Luc Mélenchon ugye az európai parlamenti választásoknál azt a megoldást választotta, hogy ő elment a radikalitás maximális irányába, ugye a Hamas támogatta, antiszemita szólamokat fogalmazott meg, hogy Franciaországban óriási felháborodás szült, így is azért sikerült neki 9% fölött teljesítenie, tehát egy viszonylag jó eredményt elérni ahhoz képest, hogy sokan még azt is megkérdezték, hogy be tud jutni egyáltalán az Európai Parlamentbe a listája. Hát most újra próbálják ezt melegíteni, de ez sose lesz egy erős baloldali tömb, mert önmagában is megoszlott. A másik nagy tömb az a centrista tömb, ami kezd szétporladni. Ez ugye a Macron mögötti erő, amely 2017-től van hatalmon, ami önmagában is már 3 kisebb pártból áll össze, ugye a Modernből, a Renaissance-ból és a Horizon nevezetű pártból, ami ugye részben baloldalról, részben jobboldalról összetákolt kormányzat valójában, és hát ennek az ereje is rendkívül módon lecsökkent, és hát a legfrissebb felmérések azt mutatják, hogy valójában 18-19% eredményt fog tudni elérni valószínűleg, ha minden jól megy a nemzetgyűlési választásokon júniusban, míg vele szemben 34-35%-ra teszik a nemzeti tömörülést, tehát már Le Pennek az ereje sokkal nagyobb, és hát valószínűleg nagyon-nagyon nagy erővel szembe vele nem nagyon lehet számolni, és már nem létezik az, ami korábban, ugye 2002-re emlékezhetünk, 20 évvel ezelőtt még az ő édesapja Jean-Marie Le Pen megjelenése az elnökválasztáson második helyezettként igazából rögtön népi felkelést szított, és mindenki, aki csak ott elment szavazni, és Jacques Chirac így kapta meg a mandátumát. Ez ma már nem létezik. Tehát ez a fajta ellenállás a francia politikában már messze nem létezik, ez 2022-ben is nagyon jól látszott. Ma már nem, egyrészt azért sem, mert maga a párt sem teljesen ugyanaz, ugye Marine Le Pennek sikerült normalizálni a francia pártját, ördögteleníteni, ahogy fogalmaztak a legtöbben, és ez a párt ma már sokkal közelebb van a centrumhoz, mint a szélsőséghez. Vannak olyan típusú témakörök, amikben nyilván sokkal inkább jobboldali, mint a jelenlegi francia kormányzat, de messze nem azok a gondolatok vannak jelen ebbe a pártban most, mint annak idején Jean-Marie Le Pen idejében, amire sokan emlékeznek egyébként Franciaországban is. Úgyhogy ez azt eredményezi, hogy ma már nyugodt lélekkel szavaznak, és nem fognak tudni, tehát nem lesz egyfajta úgynevezett republikánus szembenállás a szélső jobb oldalra szembe, vagy nem nagyon valószínű ez a szenárió. Itt azért megjegyzem azt, hogy 2022-ben is ott volt egy olyan kérdéskör, ami még nagyon érdekes, hogy amikor a 50%-ot nem éri el egy nemzetgyűlési választásnál egy személyre leadott voks, akkor ugye a több személy versenyzik ugyanazért a helyért, és akkor a visszalépésektől nagyon sok minden múlik a francia politikában, és nagyon sokszor, még 2022-ben is Marine Le Pen féle csoport az ebből kimaradt, ebből az egymás mögé való visszalépésből, és ott sok
személyt vesztett. Hogy ez most idén hogyan lesz, ez egy nagy kérdés. Személyes kérdés. Vajon az ifjú Bardella meg fog elégedni egy miniszterelnöki székkel? Egy nagyon erős akaratú politikus asszonnyal van egy pártban, aki időnként még a saját édesapjával szemben is nagyon keményen lépett föl. Bardella ezt láthatta. Nem kap kedvet az elnök, mégiscsak az elnök az első Franciaországban. Hát ezt nehéz megválaszolni, hogy ő mire gondol, meg mit szeretne. Sokat köszönhet egyébként a saját rokonának, Marine Le Pennek. Én azt gondolom, hogy ott is most látjuk azt is, hogy Marion Maréchal egyébként, aki egy másik pártban politizál, és aki most azonnal, amióta fölmerült az a kérdés, hogy hát új nemzetgyűlési választások lesznek, ismét közeledik az ő nagynényéhez, akivel korábban ugye a különböző pártban való létük miatt inkább feszültebb volt a viszony. Én azt gondolom, hogy ez inkább egy családi vállalkozás. Tehát itt ennek a pártnak igazából nagyon sok a családi függősége. Nem tartom valószínűleg, hogy Jordan Bardella csak azért, mert ő ambiciózusabb, kipöckölje Marine Le Pent, bár az nem kizárt, hogy maga Marine Le Pen fog arra ráébredni, hogy sokkal többet ér avval, hogyha egy olyan elnök van, aki rajta keresztül tud valójában ő maga is érvényesülni. Úgyhogy ez egy nagy kérdés, az biztos, hogy most inkább a fiataloknak áll az ászló, tehát egy más generáció az, aki, ugye látjuk ezt a mostani francia miniszterelnöknél is, Attal nevezetű miniszterelnök úr, az szintén egy alig 30-as fiatalember, aki szintén egy fontos szereplője a politikának, de akár a jobb-közép pártok részénél ott láthatjuk ugye Bellamy urat, aki szintén egy fiatalember, tehát egy új generáció kezd felemelkedni a francia politikában, és nem kizárt, hogy Marine Le Pen mire 2027-ben esetleg oda jutna, hogy őt elnökké válasszák, mert tényleg csak a régi generációhoz fog tartozni, és ezért leváltják. Várható-e a francia belpolitikai események nyomán Macron elnök Európa politikájában bármilyen változás? Számolhatunk-e most ezzel? Úgy gondolom, hogy igen, kétféle mód képzelhető el. Egyrészt azzal, hogy a választási vereséget szenvedett vasárnap, azzal meggyengült az európai belpolitikában betöltött szerepe. Ugye hagyományosan Németországot és Franciaországot szokták mondani az integráció motorjának. Most azt láthattuk vasárnap, hogy mindkét országban a kormányzó erők azok vereséget szenvedtek, és ezzel óhatatlanul is meggyengült az ő szerepük. Akár gondoljunk most a előttünk álló hetek, hónapokban zajló alkudozásokra, egyeztetésekre, ugye az legfontosabb uniós tisztségeket betöltő személyekkel kapcsolatban. És ezzel párhuzamosan Giorgia Meloni befolyása növekedett, illetve fog ezekben a diskurzusokban megnövekedni, úgy gondolom, hiszen az ő pártja pedig nyerni tudott Olaszországban, és hát az a frakció az Európai Parlamentben, aminek ő az elnöke, ő az is növelni tudta a saját képviselői számát, saját súlyát. A másik, ezt én mindenképp valószínűleg tartom, hogy Macron meg fog gyengülni. Viszont ugyanakkor ott van az ő lehetősége arra, hogy itt olvashatunk különböző kutatásokat, felméréseket azzal kapcsolatban, egyébként már a választásokat megelőzően, hogy miért fog ilyen rosszul teljesíteni, miért ennyire kevesen támogatják az ő pártját, és a háborúval kapcsolatos kommunikációját nevezték meg a francia polgárok elsődleges okként. És most Macronnak úgy gondolom, hogy ha ő vissza szeretne kerülni, akár a hazai közegben, tehát hogy megerősödnie, illetve az Unióban kicsit visszaszerezni a befolyását, akkor talán rákényszerül arra, hogy változtasson ezen a kommunikációján, kicsit finomítson, már csak azért is, mert Giorgia Meloni ott lesz, mint meghatározó szereplő, akinek ugye más elképzelései vannak, más prioritásai ezzel kapcsolatban, és hogyha Macron azt szeretné, hogy ő megőrizze Európában a vezető szerepét, akkor kénytelen lesz valamilyen módon együttműködni Giorgia Melonival, amihez viszont az kell, hogy ő is egy kicsit közelítsen Meloni álláspontjához, és eltávolodjon a mostanitól. Az ukrajnai háború ügyében van közöttük nézeteltérés. Giorgia Meloni atlantista politikusnak szokták leírni, Emmanuel Macron meg úgy szokták leírni, hogy katonákat akar küldeni Ukrajnába. Igen, Giorgia Meloni részéről nem hallottuk ezt mondtam, hogy itt például kellene közeledni, vagy fog kelleni közeledni a két politikusnak egymáshoz, az álláspontjukat egyeztetni kell, hogy hogyan kezeljék, hogyan támogassák Ukrajnát a jövőben, és hogyan kezeljék az Oroszországgal szembeni szankciókat például. Emmanuel Macront az ő kampányukban háborúpártinak mondták az ellenfelei?
Azért, mert Ukrajnának támogatást akar adni, plusz a katonák? Hát igazából, hogyha megnézzük a felméréseket, akkor azt mutatja, hogy igazából ez az ukrán kérdés nyilván előtérbe volt, hiszen Macron elnök megpróbálta az ukrán kérdést eléggé középpontba helyezni, annak érdekében, hogy mutassa, hogy ő egy olyan államfő, aki képes ezekben a nehéz időkben is a Franciaország érdekeit minden szempontból érvényesíteni. És ugye Franciaországban teljesen más a hozzáállás, mint mondjuk esetleg Magyarországról nézve. Ugye Franciaországban egy jelentős katonai erő áll rendelkezésre, teljesen másként viszonyulnak az ukrajnai kérdéshez abból a szempontból is, hogy nyilván semmiféle eszkalációról szó sem lehet, ezt ugye többször is hangoztatta maga az elnök is, de ugyanakkor azonban azt is tudják, egyébként saját tapasztalataikból, különböző háborús tapasztalataikból, legutóbb Maliban vagy egyéb helyeken, hogy valójában erőt csak erővel lehet féken tartani, vagy esetlegesen rászorítani bármiféle konstruktív megoldáskeresésre. És emiatt ugye ugyanúgy, ahogy az orosz fél is, a francia fél is elkezdett hangoztatni egyre komolyabb kijelentéseket, aminek ugye a valóság tartalmát nehéz leellenőrizni, hogy ténylegesen mit is akar valójában az elnök, de ezt ő jó kihasználta magára a kampányra is természetesen. Ugyanakkor azonban, ha megnézzük a felméréseket, a francia lakosságnak két fontos kérdés volt ebben a kampányban. Az egyik, ami mindig is kérdés, ez a vásárlóerő, hogy hogyan lehetek én, hogyan ne vesszem el az én élet színvonalamat, amit én eddig tartottam, és ehhez kapcsolódóan a migráció. Nagyon érdekes módon évekig visszaszorult a migrációs kérdés a francia politikában, nem volt az elsők között a polgárok számára, és most az utóbbi hónapokban elsők közé került, és nagyon érdekes módon a harmadik dolog is, ami korábban kevésbé volt fontos, az a közbiztonság. És ezekre harapott rá egyébként a Nemzeti Többülés pártja, ezekre a kérdésekre, amivel ugye nagyon sokakat meg tud győzni. Tehát azt gondolom, a háború kérdése az belpolitikai szempontból talán kevésbé fontos. A nemzetközi palettán mindenképpen ez a retorika valamilyen módon egyeztetendő a többi, és teljesen egyetértek, a többi államfőnek a gondolatával. Tehát nem lehet, Macronnak nincs meg az a lehetőség, hogy egymaga elinduljon, és tehát a többiek nélkül ő egy teljesen lehetetlen helyzetbe hozza magát. Tehát mindenképpen egyfajta egyeztetésre szüksége lesz, és hát nyilván Melonival is, nyilván a németekkel is, és a többi 26 országnak a képviselőivel, tehát biztos, hogy más pozícióban van most már Macron a választások után, gyengült az ő pozíciója, pontosan azért, mert igazából az európai szinten sem nagyon fogja tudni, az Európai Parlamenten keresztül sem fogja tudni igazából azt a súlyt, amit 2019 után jobban tudott képviselni, hát a Renew az nagyon leszűkült ma már. Első beszélgetés részből maradt még egy kicsi idő, de nagyon fontos országra, Belgiumban az európai parlamenti választás. Ez a bizottsági pozíciókra, a belga pozíciókra jár valamilyen hatással? Ugye ott egy kormánybukás volt. Már az, hogy az európai parlamenti választáson nyilván a kettő összefügg, hiszen ha egyszerre tartanak választást, és egyébként mondjuk Bulgáriában is parlamenti választást tartottak az európai parlamenti választással egy időben, akkor óhatatlanul is a választópolgár összeköti a két eseményt, illetve vagy három eseményt, attól függ, hogy hányféle választást rendeznek, és hát hogy is mondjam, tehát hogy a szavazatával én nem látom azt, hogy bárki nagyon megosztaná, tehát ilyenkor egy irányba szavaznak a polgárok, amit szeretnének mondjuk a belpolitikában, amilyen politikai erőt, gondolatot, eszmét támogatnak, azt támogatják az európai parlamenti választáson is, és ugye nagyon nehéz egy ilyen kampányt is például lefolytatni, ahol egyszerre kell beszélni nemzeti ügyekről, és kell beszélni hát részben európai ügyekről is, ugye ott is azt szoktuk mondani, nemzeti ügyek mentén szavaznak a polgárok egy EP választáson, ez azért mostanra részben megváltozni látszik, hiszen vannak össze-európai jelentőségű kampánytémák, de amikor a kettőt egyszerre rendezik egymással párhuzamosan, akkor ott nagyon nehéz, és nagyon figyelni kell, hogy megtalálja mindegyik politikai erő az egyensúlyt. Van ilyenkor valami szabály arra, hogy kormánybukás után európai biztost azt kijelöl a még hivatalban lévő kormány, vagy ilyenkor megvárják vele az új kormányt? Mert ez egy fontos kérdés. Hát jó, ez régi tradíció, ugye nem az első alkalom, hogy egy kormány megbukik, és rendesen a kormánybukás az általában rettentő hosszú kompromisszumos megoldások elé néz, hiszen Belgium önmaga is egy rendkívül megosztott föderáció gyakorlatilag, ott gyakorlatilag
hajszálon múlik, hogy összetartó erő, a király az összetartó erő, nagyon kevés összetartó erő van abba a kis országban, ami azért érdekes, mert ugye valószínűleg egy hosszabb koalíciós tárgyalás sorozat előtt állunk itt a belga kormánybukást követően, ami azt fogja jelenteni, hogy ilyenkor ugye ügyvívő kormány van, és hát nyilvánvalóan neki van jogosítványa arra, hogy amíg ügyvívő kormányként működik, figyelembe véve a politikai erőviszonyokat is nyilvánvalóan valamelyest beleszóljon ezen kérdésekben, hiszen amíg nincs új kormány, addig az a kormány, tehát addig a régi a felelős a működtetésért. Biztos nem fog jelölni, amit egy következő biztos nem fog jelölni, az biztos, de be tud állni bármelyik biztos jelölt mögé, és ugye azért a belga tradíció az, hogy általában nagy országokat követi, ugye ez a Benelux tradíció is egyébként, ugye az alapító tagállamokról van szó, akiknek évtizedes tapasztalata van, kis országokról, akiknek nagyon fontos a francia és a német politika, a kettő között fognak, és általában a német-francia ugye megállapodik, tehát azt fogják támogatni, amit a nagyobb országok fognak támogatni várhatóan. Németország, mit változtatott Németország pozícióján az európai parlamenti választás? Hasonlóan Franciaországhoz azt láthattuk, hogy Németországban is a kormánykoalíció pártjai rosszul szerepeltek, és választási vereséget szenvedtek, hiszen az első helyen a Kereszténydemokrata Unió végzett, második helyen pedig az AfD, ugye a radikális jobboldali alternatíva Németországért nevű párt. Ezzel európai szinten Olaf Scholznak, hát úgy mondom, hogy tovább gyengült az ő pozíciója, mert azért, ha megnézzük az elmúlt éveket, amióta ő a német kancellár, azt lehet mondani, hogy súlytalanabb, mint elődje Angela Merkel, amit egyébként Macron is megérzett és szerette volna átvenni a kettejük közötti viszonyban a vezető szerepet. Most a német vezetés szerepe is meggyengült, illetve a befolyása európai szintéren. Azt láthatjuk, hogy Németországban is a választópolgárok most az elégedetlenségüket fejezték ki a kormányzó pártokkal szemben. Ugye a német szabaddemokrata párt, a liberális párt éppen, hogy csak elérte az Európai Parlamentbe jutási küszöböt, úgyhogy úgy gondolom, hogy hasonló folyamatokkal néz szembe, mint Franciaország. Friedrich Merzet megerősítették pozíciójában. Ő korábban egyszer már felvetette, hogy az AfD-vel együtt lehet működni. Utána ebből belső nyomás hatására visszajött. Milyen változás várható a CDU politikájában most? Úgy gondolom, hogy ez egy nagyon egy jó visszajelzés volt nekik így a választások előtt, bár ahhoz még 2021-ben volt legutoljára parlamenti választás Németországban, ami azt jelenti, hogy 4 évvel később, tehát 2025-ben lesz újra. Még messze vagyunk, de ez egy tartományi választások lesznek ősszel, ha jól emlékszem. Igen. Ebből mindenképp úgy gondolom, hogy a CDU profitálhat, akár a tartományi, de akár már egyébként a parlamenti választáson is, hiszen azért ezt jól mutatta. Az, hogy az AfD-vel ők együttműködnek, én nem látom valószínűségét, még pedig azért nem részben, mert ahogy mondtuk, az európai parlamenti választáson másképp szavaznak az emberek. Tehát ha parlamenti választást tartanának Németországban, akár mondjuk a következő hónapban, az AfD-t én úgy gondolom, hogy sokkal gyengébben szerepelne, mint ahogy szerepelt most, hiszen nagyon más tétje van egy parlamenti választásnak, és azért ott a jelenlegi kormánykoalíció a mostaninál jobban szerepelne egy parlamenti választáson. Az AfD ezzel az eredményével megerősödött az Európai Parlamentben, vagy majd csak akkor fog, ha talál, vagy csinál frakciót? Hát minden bizony csak akkor, hogyha talál, vagy csinál frakciót, hiszen most tudjuk, hogy pontosan már Le Pennek köszönhetően gyakorlatilag ő kikerült abból a pártcsaládból, ahova eredetileg tartozott. De a számosságuk mégis ott van. Ugye nagy kérdés, hogy mennyire fog tudni egy külön frakció, vagy külön... Ugye maga az európai paletta az egy nagyon érdekes történet lesz a jövőben, hiszen várhatóan sok mozgás lesz annak ellenére, hogy igazából az összes összetétele az Európai Parlamentnek gyakorlatilag nagyon minimális mértékben tolódott jobb oldalra, tehát nincs az a hatalmas áttörés, jobboldali áttörés, mint amit esetleg gondolni lehetett. Ugyanakkor nyilvánvalóan van egyfajta eltolódás jobb felé. Én azt gondolom, az AfD-nek mindenképpen szüksége lesz ez olyan pártcsaládnak a megtalálására, amely képes ezt az erőt, amit ők képviselnek, megfelelően kamatoztatni, de nem lesz könnyű dolga, mert igazából a jobboldali áttörés azért sem
tudom, hogy mekkora erőt fog tudni képviselni az Európai Parlamentnek a színterén, mert az egyes pártok közötti, egy pártcsaládok között, vagy vezetőpárt családok között azért nagyon sok a különbözőség. Tehát egy Meloni, egy Le Pen és az AfD, ezek teljesen más gondolkodások mentén haladnak, még akkor is, ha vannak közös meccéspontok. De ezek a meccéspontok viszont nagyon kevés, tehát nem elegendőek ahhoz, hogy egy igazi koalíciós csoportosulás alakulhasson ki. Az AfD-nél ugye az is nagyon érdekes, hogy alapvetően egyébként Németország szempontjából is, hogy már nem csak Kelet-Németországból egyébként nagyon jelentősen jelen van, hanem például Bajorországban is elég sok helyen került előtérbe az AfD, tehát érdekes lesz nézni, hogy ez valóban csak az európai parlamenti választásoknak egy ilyenfajta elégedetlenség kifejező gesztusa volt, vagy később majd az őszi tartományi választások, vagy egyéb alkalmakkor jobban lehet majd mérni azt, hogy egyáltalán nemzeti szinten hogyan kerül ez elő. Tehát valójában azt gondolom, hogy az AfD nem könnyű helyzetben van, hogy egy megfelelő partnert és koalíciós társat tudjon találni, többet is akár, még akkor is, ha nagy számban van, relatív nagy számban van az Európai Parlamentben. Én ezt még azzal egészíteném ki, hogy az is jól mutatja, hogy az AfD felismerte azt, hogy az Európai Parlamentben akkor lehet befolyásos, hogyha egy frakciónak a része, hogy azt hiszem talán tegnapi nap folyamán kizárták a soraikból azt a képviselőjelöltjüket, aki miatt egyrészt Le Pen elhatárolódott tőlük, másrészt azt követően pedig az Identitás és Demokrácia is kizárta a soraiból, és azt lehet olvasni és hallani, hogy az osztrák Szabadságpárt támogatásával, kezdeményezésére szeretnének visszatérni az Identitás és Demokrácia frakcióba, úgyhogy én azt gondolom, hogy ez az út nyilván a frakció múlik, és nagyon nagy részt Le Penen, hogy visszafogadják-e az AfD-t, de hogy én ennek inkább látom valószínűségét, mint hogy egy akár harmadik ilyen jobboldali, radikális jobboldali frakció megalakul, és sokszor emlegetik például a Mi Hazánkot, hogy az AfD-vel közösen, a bolgár radikális jobboldali párttal együtt, és akkor még 4 országból kellene maguk mellé tagpártokat szerezni, hiszen az a frakció akkor már nagyon úgy szerepelne az európai uniós tagországok vezetőinek, politikusainak véleményében, megítélésében, hogy egy nagyon-nagyon szélsőséges frakció, és nekik nagyon kevés mozgásterük lenne arra, hogy érdemben alakítsák az uniós folyamatokat, még mondjuk az Identitás és Demokrácia részeként sokkal több lehetősége lesz az AfD-nek, akárha nem is közvetlenül, hanem közvetve az európai konzervatívok és reformereken keresztül. De azért, mert az Európai Parlamentben a frakciók a fontosak? Azért van nagyobb lehetőség egy bármekkora számosságú nemzeti csoportnak az európai politikát befolyásolni? Mindenképp fontosak a frakciók a függetlenekhez képest, akár felszólalási időben, akár az információkhoz való hozzáférésben, még a döntéshozatalt megelőzően, és akár a saját frakciójának az álláspontját, hogy alakítsa, akár a frakció közötti egyeztetés során alakítsa azt, amelyek mentén szavaznak a frakciók. Itt nyilvánvalóan a nagy befolyásos frakciók fontosabbak, meghatározóbbak, de hogyha az Identitás és Demokrácia együttműködik, akár csak esetenként, ügyenként az európai konzervatívok és reformerekkel, akikkel formálisan együttműködik mondjuk a Néppárt bizonyos kérdésekben, mert mondjuk segítenek megválasztani a bizottság új elnökét, akkor ezen a csatornán keresztül nagyon közvetett formában, de sokkal több mindent tud elérni az AfD a frakción belülről, mint kívülről. De azok az ügyek látszanak, amelyek mentén egy nagy többséget össze lehet hozni az Európai Parlamentben? Hát biztos, hogy van egy pár ilyen ügy, de valójában azért... De mindenki szokta hangsúlyozni, hogy ügyek mentén. Hát ügyek mentén, igen. Fogunk együtt dolgozni. Hát vannak biztosan ilyen ügyek, tehát én azt gondolom például ilyen ügy lehet a migrációs kérdés, mert azért azt látjuk, hogy a nagy többsége ezeknek a centrumtól jobbra lévő pártcsoportoknak azért mégiscsak ez a migrációs kérdés az állandóan ott volt a napirendjükön ezekben az elmúlt hetekben, amikor ugye a kampány zajlott. Nagyon sokan ellenezték és kifejezésre juttatták ellenvéleményüket ugye az áprilisban az Európai Parlamenten áterőszakolt ugye migrációs paktummal kapcsolatban. Tehát azt gondolom, hogy például ez egy olyan téma, ahol biztosan könnyebben összehozható talán egy jobboldali összefogás, de ez se fogja azt jelenti, hogy teljes mértékben ugye a parlament egyetért, az természetes. Illetve én még, bocsánat, itt említeném meg a klímapolitikát, mint egy olyan részterületet, ahol ezek a frakciók közösen, tehát közös gondolatot vallanak, hogy másképp kell elérni. Nyilván nem a legvégső célra
céllal nem értenek egyet, hanem az oda vezető utat. Ugye gondoljunk a gazdák szempontjainak a jobb figyelembe, vagy középpontba helyezésére az ő érdekeinknek, és ne rójanak rá uniós szinten túl nagy terheket annak érdekében, hogy a klímavédelmi célokat elérjék. Ukrajna támogatásának ügyében pro vagy kontra kialakítható-e többség az Európai Parlament mostani számai és frakciói alapján bármilyen irányba? Hogy támogassák-e tovább, vagy ne támogassák tovább? Én azt gondolom, hogy kialakítható, mert csak ha megnézzük az eddig meghatározó pártokat, a néppártot, szocialisták és demokraták, liberálisok, de még ők már hárman egyébként abszolút többséget alkotnak, zöldek is hasonló gondolatokat vallanak, illetve hát, ahogy beszéltünk korábban, az európai konzervatívok és reformerek is Ukrajna támogatása mellett van, nyilván más hangsúlyokkal, szóval én úgy gondolom, hogy egyértelműen ki lehet alakítani. Egyetértek, tehát hogy valószínűleg az ukrán kérdés az nem olyan nagy probléma. Itt maximum, ahogy az előbb is említettük, az utak, hogy hogyan jutunk el ehhez, ott lehetnek nüanszok, de alapvetően ebben a kérdésben szerintem a nagy többsége a jelenlegi európai parlamenti képviselőknek nagyjából egy irányba halad. Mit lehet levonni az olaszországi európai parlamenti választásból? Vált-e irányt, és ha igen, akkor miért nem Giorgia Meloni? Nagyon fontos ország. Igen, Giorgia Meloni, Olaszország mindenképp egy nagyon fontos ország, és maga Giorgia Meloninak a győzelme végül is egy meghatározó dolog, hiszen az egyik nagy ország. Nem volt meglepetés, de azért azt látnunk kell, hogy az európai nagyországok, ugye ide tartozik Franciaország, Németország, Spanyolország, Olaszország, Lengyelország, tehát ez az 5 nagy országa van az Európai Uniónak, aki tényleg nagy és befolyásos ország, ezek közül mégiscsak Olaszországban a hatalmon lévő erők győzedelmeskedtek, még akkor is, hogyha a baloldal nagyon erősen ott van a sarkukba. Ettől függetlenül én azt gondolom, hogy emiatt a befolyása mindenképpen jelentősebb lesz Olaszországnak a későbbi európai kérdésekben, mint korábban. Annál is inkább, mert ugye láttuk a német-francia problémát. Olaszországban is vannak, de Olaszországban mégiscsak mindig ott lehet hangsúlyozni, hogy a kormányon lévő erő az mégiscsak az elsők között van az európai parlamenti vonalon is. Olaszországot ma már nem lehet megkerülni szerintem a későbbi bizottság felállítása szempontjából sem, illetőleg az európai politikai kérdések területén sem. Úgyhogy én azt várom, hogy valószínűleg Olaszországnak jelentős befolyása lesz abban a tekintetben, hogy esetleg kikerül a bizottság élére is, illetve hogy ők maguk, olaszok, milyen pozíciókat fognak tudni megszerezni a bizottságban, mert valószínűleg ugye ez mindig egy adok-veszek kérdés, tehát hogyha bizonyos személy támogat Olaszország, valószínűleg bizottsági elnöki pozíciót biztos nem olasz fog kapni, vagy nem valószínű, akkor viszont egy olyan pozíciót fognak kialkudni, ami számukra mindenképpen befolyást jelent az európai politikára. És ez a választási eredmény már csak azért is erősítette meg Olaszország helyzetét az európai belpolitikában, mert ugyan nagy országról beszélünk, de hogyha mondjuk a Giorgia Meloni előtti időszakot nézzük, akkor nagyon gyakran volt ott kormányválság, ami egy országnak a befolyását az Európai Unióban nem erősíti, hanem inkább gyengíti, és Giorgia Melonival elérkezett egy olyan korszak, ami viszonylag stabilnak tekinthető. Ezt az európai parlamenti választási győzelme úgy gondolom, hogy megerősítette, hogy továbbra is stabilan a legtámogatottabb politikus a hazájában, úgyhogy most úgy látszik, hogy megszerzi ezt a belpolitikai stabilitást, és ennek a képét magáról Olaszország, úgyhogy ez is erősíti tovább az európai helyzetét. Azért stabil Giorgia Meloni, mert annyira nyert, vagy a többiek annyira szét vannak esve Olaszországban? Hát ez egy nehéz kérdés, mert azt gondolom, hogy ami Giorgia Meloninál egy nagyon nagy előnyt fog jelenteni egyébként az európai vonatkozásban is, hogy pontosan ez a jobbra felé történő, nyilván nem óriási, de egy mérhető mozgás, ebben óriási jelentőséggel lehet Meloninak, aki próbálja ezt az erős, radikális jobboldali körtől kezdve egészen a centrumig egyensúlyba tartani az erőket, amit ugye nagyon sokaknak nem sikerül Európában,
vagy azért, mert nem abból a politikai körből valók, vagy azért, mert valójában inkább vagy az egyik, inkább vagy a másik irányba húznak. Meloninak valahogy sikerült egy olyan koktélt kialakítania, ami nagyon nehéz, és egy tojáshéjon táncol, de ahol a centrum és a radikális jobboldal között egyfajta egyensúlyt tud fenntartani, és ennek az európai politikában óriási jelentősége lehet most az elkövetkezendő időben, hiszen pontosan az lesz a nagy kérdés, hogy a néppárt és a jobboldali körök között milyen egyensúly vagy nem egyensúly kérdés tud kialakulni, és ebben ő neki kulcs szerepe lehet, és azt gondolom, hogy emiatt az ő politikai szereplése az elkövetkezendőkben meghatározó lesz Európában. De látszik, hogy ez milyen irányú politikai szereplés lehet a jobb oldal felé nyitás? Tehát ez milyen eszközökkel mit tud csinálni? Amit létre tud hozni az Európai Unión belül egy olyan jobboldali csoportot, és itt most nem formális, egységes... Nem egy új frakció? Nem, de semmiképpen sem arra gondolok, és még csak nem is arra, hogy mondjuk az Identitás és Demokrácia frakcióval egységesül, hiszen ennek én úgy gondolom, hogy szakpolitikai nézetkülönbségbeli okai is vannak, másrészt meg hatalmi okok miatt sem lenne érdeke most Giorgia Meloninak teljesen egységesülni az Identitás és Demokráciával. Mégis informálisan létrehozhat egy olyan együttműködést, és ide tartozik még szerintem a néppártnak a jobboldali szárnya, amely politikusok mást gondolnak az Európai Unió jövőjéről, úgy általánosságban is, és például a már említett szakpolitikai területeken is, illetve biztos vagyok benne, hogy ő meg fogja találni még azokat az egyéb pontokat, amelyeken közös nézeteket vallanak, és ezzel rákényszerítheti a másik oldalt, akár az Európai Parlamenten belül, de ami még fontosabb a tagországok intézményeiben, tanácsban, Európai Tanácsban, hogy egy párbeszéd induljon el, mert most azért azt látjuk, hogy nagyon egy hang érvényesül az Európai Unióban, ezzel felerősítheti azt, hogy nem rossz, hogyha valaki mást gondol az Unió jövőjéről, egyszerűen csak egy konstruktív párbeszédre kell törekedni, és annak alapján valamilyen közös megoldásra, közös nevezőre kell jutni. De amikor valamilyen informális szervezetet létrehoz mondjuk a néppárt jobb szárnyával, akkor a néppárt jobb szárnya úgy fog szavazni, ahogyan ebben az informális szervezetben megegyeztek? Hát akár célirányos kérdésekben esetleg igen, de azt gondolom, hogy itt még egy másik kérdés, ami belekavarhat ebbe az egész történetben, amiről a műsor elején beszélgettünk. Azért arra nagyon kíváncsi leszek, hogy hogyan fog alakulni a francia politika abból a szempontból, hogy ugye ott Marine Le Pennek a súlya, megerősödik, mármint politikai hatalommá is növekszik, akkor vélhetően azért ez bizonyos fokú árnyékot tud vetni a Meloni-féle politikára, még akkor is, hogyha a francia miniszterelnöknek a pozíciója, vagy egy francia kormánynak a pozíció, az nem teljesen ugyanaz, mint egy francia elnöknek a pozíciója, tehát ott azért nekik egy állandó egyeztetést kell majd végeznie, de az biztos, hogy ha egy jelentős győzelem születik esetleg 3-4 hét múlva, az azért befolyásolhatja a Meloni-féle politikának is a befolyását, abból a szempontból, hogy ugye Marine Le Pennek ugye akkor mint kormányon lévő esetleges francia hatalomnak, azért lehet szava bizonyos kérdésekben, amiben ugye nem feltétlenül a Meloni-féle politika fog előtérbe kerülni, mert ott viszont sokszor érvényesül egyfajta valószínűleg belpolitikai alkú is Macron és esetleg az akkori kormányok között, még akkor is, ha nem egy pártból valók, és ott azért érvényesülni szokott azért a európai politikában a nagy francia és német gondolat, tehát hogyha esetleg úgy hozza az élet, akkor még a Marine Le Pen féle társaság azért törhet borsot Meloni orra alá ebből a szempontból. De a németek meggyengülésével a franciák meg az olaszok fogják eldönteni Európa irányát? Hát itt vannak még a lengyelek, például a spanyolok. Sokan vannak. Igen, bár ilyen messzire azért nem mennék, hogy teljesen írjuk le a németeket és a franciákat. A németeket semmiképpen sem. Olaszország fontos szereplő lehet, harmadikként én úgy gondolom. A lengyelek egy nagyon jó példa, hiszen most itt Donald Tusk van hatalmon, aki abszolút elfogadott az Európai Unión belül tagországok részéről, az Európai Bizottság részéről. Ugye gondoljunk vissza, hogy nem olyan régen szüntették meg az ország ellen indított 7-es cikkely szerinti eljárást. Úgyhogy automatikusan, ahogy megnyerte a választást. Majdnem.
Igen, nagyon kevés idő eltelt kevés idő telt el a kettő között, tehát én úgy gondolom egyébként, hogy, és egyébként Lengyelországban is Donald Tusknak a pártja, illetve az ő választási koalíciója tudott most nyerni. Úgyhogy én úgy gondolom, hogy Lengyelországnak következő időszakban, ha talán nem is akkora jelentőség és befolyása, de mindenképp ott lesz a fontos döntések meghozatalakor, hiszen azt látjuk, hogy a másik fél is nyitott az ő Donald Tusknak a részvételére. Lehet egy ilyen vonalat húzni, hogy kik vannak ott a fontos döntések meghozatalakor, és kik nincsenek ott a fontos döntések meghozatalakor. A tanácsban állam és kormányfők ülnek, lehet vétózni. Azt lehet mondani, hogy akkor mindenki ott van a fontos döntéseknél. Hát a tanácsban mindenképpen mindenkinek van hozzászólási joga, és sőt, tehát ott általában azért mindenképp az van, hogy egymás közötti egyeztetések, kisebb csoportok közötti egyeztetések zajlanak. Ugye nyilván egy vétó elkerülése érdekében mindenkivel folyik az egyeztetés, adok-veszek, ki mit ajánl fel azért, hogy én akkor végülis nem vétózok, vagy vétózok. Tehát én azt gondolom, hogy az egy különleges szituáció ebből a szempontból. Ugyanakkor azonban mégis vannak olyan országok, akiknek a súlya azért mégiscsak sokkal erőteljesebb. Tehát azért azt tudjuk jól, hogy a német, francia, olasz, lengyel és esetleg a spanyol ország már csak a népességét tekintve, gazdasági súlyát tekintve mindenképpen sokkal komolyabban esik alatban, és itt én teljesen egyetértek avval, hogy annak ellenére, hogy egyfajta politikai válság vagy politikai nehézségekkel küzd Franciaország vagy Németország, ettől függetlenül ez a két ország meghatározó és megkerülhetetlen döntéshozói Európának, tehát őket teljesen háttérbe szorítani senki nem fogja tudni, még akkor sem, ha belpolitikailag kicsit zűrzavarosabb időszak kezdődik. A súlyuk nyilván picit csökkenhet, de valószínűleg koalíciókban vagy együttműködési formákban fognak gondolkodni ezek az országok. Már eddig is gondolkodtak, ugye ne feledkezzünk meg róla, hogy az elmúlt időszakban nagyon nagy hangsúlyt fektetett Macron elnök. Például de nem csak ő, ugye a németek és a lengyelek is ugye a Weimári háromszögre, amely ugye nyilván egy különleges formáció, de hát ezek a körök, informális körök, ezek borzasztó fontosak ahhoz, hogy egy későbbi döntéshozatalnál meglegyen az a bizalom, hogy egymásnak tudjunk akár segíteni egy bizonyos iránynak a megszabásában. Azt gondolom, a kis országoknak ebből a szempontból, ha nincsenek nagyobb koalíciós tömbben, nagyon kicsi a befolyása, vagy nagyon gyengülhet a befolyása. Nem véletlen egyébként, hogy a Benelux államok is megpróbálnak vagy a németekhez, vagy a franciákhoz, vagy valamilyen nagy országhoz kapcsolódni, ugyanígy, tudom én, az északi országok is próbálnak együtt gondolkodni. Ebből a szempontból a V4-esek is egy nagyon fontos tényező lehet, ha sikerül egy közös pontot találni, amin keresztül meg lehet valósítani azokat a gondolatokat, amit ezek az országok szeretnének bevinni a közösbe. Az új bizottsági elnök és a biztosi testület megválasztásában ez az európai parlamenti választás, ez egy tiszta lapot nyitott, vagy csak árnyalja az érdekeket, meg az érdekérvényesítő képességet? Én nem gondolom azt, főleg azért, mert elmaradt az a jobboldali fordulat, tehát kevesebb mandátumot szereztek a radikális jobboldali frakciók, mint amennyit közvéleménykutatások prognosztizáltak számunkra. Az Európai Néppárt pedig többet tudott nyerni, mint amennyit előre jeleztek. Úgyhogy én nem gondolom azt, hogy az Európai Bizottság elnökének a személyében például változás lenne. Most von der Leyent látom még mindig a legesélyesebbnek, hogy őt nevezik meg az állam és kormányfők, már csak azért is, mert Macron napokban mondta azt, illetve a választást követően, tehát tegnap, hogy mégiscsak támogatná von der Leyen újraválasztását. A választások előtt hallhattuk azt, hogy neki más jelöltje lehet majd Mário Draghi személyében. Most nyilvánvalóan felismerve azt, hogy a súlya és befolyása meggyengült, másrészt azért von der Leyennel jól tudott együttműködni az elmúlt 5 évben, tehát valamilyen fajta szövetségest is remélhet még benne a következő években is, amíg ő Macron az államfő. Tehát emiatt úgy gondolom, hogy von der Leyen marad a bizottság elnöke. És már csak azért is, mert ha megnézzük az európai parlamenti viszonyokat, ugye abszolút többség kell neki, hogy megválasszák a legnagyobb frakcióknak, és most a liberálisokat is idehozom, bár azért jelentős mértékben csökkent a számuk, nekik megvan az abszolút többségük. Tehát akár még a Giorgia Meloni féle képviselőcsoporttal sem lenne muszáj együttműködni a von der Leyennek, hogyha sikerül ebből a 3 nagy vagy 3 mainstream frakcióból összehozni az abszolút többséget. Az pedig, hogy az uniós biztosok kik
Kikből fognak állni, ugye őket a tagországok jelölik, a tagországok kormányai, és hogyha megnézzük azt, hogy hol nem nagyon változott tagországban kormány választás óta, vagy előtte nem sokkal, ugye Ausztriában lesz egy parlamenti választás ősszel, ugyan a biztosokat már a következő 1-2 hónapban meg kell, hogy nevezzék, tehát nem várhatnak őszig a tagországok, de nem látom azt, hogy érdemi változás lenne majd, amikor feláll az új bizottsági testület abban az irányvonalban, amiben ők eddig gondolkoztak. Köszönöm szépen a tájékoztatást és az információkat. Az elmúlt 1 órában Kalas Vivien, a Nemzeti Közszolgálati Egyetem Eötvös József Kutatóközpont Európa Stratégia Kutatóintézet főreferense és Fejérdi Gergely, a Magyar Külügyi Intézet vezető kutatója volt az Inforádió arénájának vendége. A beszélgetést a rádióban felvételről hallották, a műsor elkészítésében Módos Márton főszerkesztő vett részt. Köszönöm a figyelmet, Exterde Tibor vagyok. A műsor támogatója a Hold, az év alapkezelője 2024-ben.